Lewis Hamilton 107 ponttal vezeti a tabellát, a 103 pontos címvédő Fernando Alonso és a 100 pontos Kimi Räikkönen előtt. A 2007. évi Forma 1-es világbajnoki sorozat utolsó rajtja, a mindent eldöntő brazil nagydíj, elől Massa, mellette Hamilton, aztán Räikkönen és Alonso is ebben a pillanatban eljönnek. Massa ráhúz Hamiltonra, Räikkönen megpróbál kívülről előzni, Räikkönen pokolian gyors, Hamilton a harmadik, Räikkönen és Massa együtt, Räikkönennek sikerül bejönni Hamilton elé, Alonso is próbálkozik Hamilton mellett, és Alonsónak sikerül elmenni Hamilton mellett. A két Ferrari együtt, a két McLaren egy picit spórol. Hatalmasat fékez Lewis Hamilton. Lehet, hogy ez a VB címébe kerül ez a fékezés. Most Hamilton autójából rátjuk a rajtot. Ebben a pillanatban Alonso a világbajnok. Ebben a pillanatban Hamilton a világbajnok. Lewis Hamilton autója megadta magát! Lewis Hamilton kérem szépen kiállt a játékból. A 2007. évi Forma 1-es világbajnoki sorozat vezetője Lewis Hamilton kiszállt a meccsből. Alonso vagy Räikkönen? Alonso vagy Räikkönen? Ez a kérdés kérem szépen 2007-ben. Elindul? Hát ennek annyi Gyula. Azt tudod, hogy idén még nem romlott el az autója? Igen. De elindult. Na, ezen átverekedni, és ez nem lekörözés kérem szépen. Itt mindenki a saját pozícióját védi, és nem érdekli őket, hogy Lewis Hamilton van mögöttük. Anthony Davidson próbál begurulni, de esik el mindenki. Van a nagyja Super Agurinál. Azt a mindenit! Nakajima nagyon vágta az egyik szerelőt. Szegényként kapott. Nem tud megállni Nakajima. Kubica? Igen. Kubica! Kubica és a BMW-vel megelőzi Alonsót! Nincs hiba, tökéletes a tankolás, és itt jön Felipe Massa, de meg lesz. Nem csak most fordul rá. Most fordul rá a célegyenesre. Ez volt a trükk, Megvolt. és ez a trükk, ez a leglátványtalanabb trükk, ami létezik. Ott jön Felipe Massa, itt jön Kimi Räikkönen, és pont meg lesz, pont meg lesz, pont meg lesz, érkezik vissza, és pont bejön elé, ember nem szólhat. Kimi Räikkönen kérem szépen, az esélyes.
kiszórja a pályáról Heidfeldet, és Kubica az, aki megnyeri ezt a meccset. A 71 körös brazil nagydíj vége előtt Kimi Räikkönen vezet, ezzel jelen pillanatban ő a világbajnok, mert Massa a csapattársa a második. Ott hátulról érkezik Kubica és Rosberg, Kubica és Rosberg, Kubica és Rosberg, és Kubica megtartja a pozíciót. Ott ment el Rosberg, ahol előbb Kubicának sikerült a pozícióját védenie. Megérkezzen a célegyenesbe a finn Kimi Räikkönen, hogy a lehetetlen helyzetből megnyerje a verseny és a 2007-es világbajnokságot. Kimi Räikkönen 110 ponttal az idei világbajnok, Lewis Hamilton a második újonc évében 109 ponttal, Fernando Alonso pedig a harmadik lett pontegyenlőséggel Hamilton mögött. Massa a negyedik, Nick Heidfeld és Robert Kubica megérdemelten a BMW-vel az 5. és 6. helyen. Az évet, tehát az elkezdődött egy Ferrari dominanciával, aztán jött egy McLaren dominancia, aztán megérkezett egy fiatalember, aki nem tudott 9 futamon keresztül nem a dobogóra állni, aztán jött a kémügy, aztán jött a magyar nagydíj.